Tudtad, hogy az iPhone-okon soha nem volt mintás képernyőzár? És nem azért, mert az Apple lusta volt, hanem mert ez a világ egyik legrosszabb biztonsági megoldása. Androidon a legtöbben szeretik a mintás feloldást, mert gyorsabb, mint bepötyögni egy kódot, csak hogy kutatások kimutatták, ez baromi könnyen feltörhető. Egy kísérletben elég volt egyszer ránézni, hogy valaki berajzolta a mintát, és az emberek 64%-a már meg is jegyezte, ha többször látták, ez az arány 80%-ra ugrott. Ugyanezt a kísérletet elvégezték a kódnál, ahol első látásra csupán 11% tudta megjegyezni az adott kódot, és 2 próbálkozás után is legfeljebb 27%-ra ugrott ez az arány. Sokkal nehezebb megjegyezni egy számsort, mint egy mintát, amit gyakorlatilag belerajzolsz a kijelződbe. Épp ezért az Apple soha nem tette be az iOS-be ezt a mintás megoldást, ők azt mondják, legyen a védelem egyszerű, de biztonságos. Ezért maradtak a kódnál, a Touch ID-nál és a Face ID-nál, mert ezek valójában is védik az adataidat, nem csak jól néznek ki. És te inkább a kódot ütöd be, vagy maradsz a mintánál? Írd meg kommentbe és kövess be, de csak miután meg